Főtisztelendő püspök atya! Nagy örömmel és szeretettel köszöntöm püspök atyánkat a bérmálkozók nevében. Már régóta örömmel és izgalommal vártuk ezt a mai ünnepet, melyre sokat készültünk. Dominika nővér vezetésével egy hosszú utat tudhatunk már hátunk mögött, és reméljük, hogy ezzel a lelki fejlődéssel és ezzel a szentséggel egy hosszabb, örökké tartó út elé nézünk. Meg szeretnénk köszönni püspök atyánknak, hogy eljött hozzánk, és hogy személyesen szolgáltatja ki nekünk a bérmálás szentségét. Excellenciás püspök atya, az egyházközség nevében megköszönöm, hogy eljött kiszolgáltatni a bérmálás szentségét, és egyúttal megköszönöm azt is, hogy alkalmat adott arra, hogy a szentmisében együtt imádkozzunk, és hallgathassuk a főpásztor tanítását. Adja Isten, hogy a megbérmáltak életében ez a szentségfelvétel egy új kezdet legyen, aminek során hiteles keresztények felnőttekké válnak, majd tanúságot téve a mi Urunk Jézus Krisztusról. Családjukban, majd saját családjaikban, munkahelyeken, iskoláikban, az élet egész területén. Dicsértessék, hogy Jézus Krisztus. Őtisztendő püspök atya, az egyházmegye egyik végvárán nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm. Köszönjük, hogy eljött. Mindig fölemelő érzés az, ha a gazda meglátogatja azokat az embereket, akik az ő megbízásából dolgoznak. Mi itt mindnyájan, ennek az egyházközségnek a tagjai, igyekszünk a szentségek által kapott feladatoknak, munkának megfelelni. Most is imádságunkkal kísérjük azt, hogy a föltámadt Krisztusnak az első és a legnagyobb ajándékát kiszolgáltatja ezeknek a fiataloknak. Fölemelő érzés, hogyha az ember belegondol, hogy ilyenkor a szentség kiszolgáltatás kéztől kézbe történik. Isten hozta, szeretettel köszöntjük. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Hálásan köszönöm a fiatalok kedves szavait, a szép virágcsokrot. Köszönöm egyházközségi elnök úrnak és kanonok úrnak a kedves szavait. A végvárak mindig fontos helyek voltak. Egy egyházmegyébe is egy végvár szerepet vállaló, egy ilyen szerepet betölteni akaró egyházközség is fontos helyet tölt be. Én örömmel jöttem, hogy a bérmálásra fölkészült fiataloknak az egyház szándéka szerint a szentséget kiszolgáltassam, és hogy együtt imádkozzunk ennek az egyházközségnek érintett tagjaival, mindazokkal, akik most ebben az órában eljöttek ide a templomba. Adja az Úr, hogy meghallgassa a szavunkat, hogy imádságunk méltó legyen arra, hogy Isten elé jusson, és az Isten szeretetéből küldje el mindnyájunknak szent lelkét, mint első ajándékát az égből. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Békesség veletek! Isten szent lelkét várjuk. Ez a Szentlélek megelevenít, ez a Szentlélek új szem, enélkül a lélek nélkül egyik sem képes Krisztust követni, keresztény életet élni. De vajon elég nyitott-e a szívünk és a lelkünk
készek vagyunk-e arra, hogy változtassunk saját szokásainkon, életünkön. Készek vagyunk-e arra, hogy meghalljuk szívünkben, lelkiismeretünk szavában az isteni szót, amely arra hív bennünket, hogy kezdj el másként élni. Hagyd el gyengeségeidet, bűneidet, és tégy jót. Tégy azt, olyat, amilyent Krisztus kér, amilyent az egyház tanít. Megvan bennünk ez a nyitottság és készség. Vizsgáljuk meg a lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy megtisztult lélekkel méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok életben Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre.
irgalmas Isten, kegyelmeddel tarts távol tőlünk minden rosszat. Add, hogy minden testi-lelki erőnkkel szolgálatodra álljunk, és készségesen teljesítsük szent akaratodat. Ami Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány a Makkabeusok második könyvéből. A pogány Antiokhosz Epifánész uralkodása idején történt, hogy elfogtak 7 testvért anyjukkal együtt. A király arra akarta őket kényszeríteni, hogy egyenek a sertéshúsból, ezért korbáccsal és szíjjal verték őket. Az egyikük, aki a többiek nevében is beszélt, ezt mondta: mit akarsz tőlünk kérdezni vagy megtudni? Mert készek vagyunk rá, hogy inkább meghalljunk, semmint megszegjük atyáink törvényeit. A második, amikor már végét járta, felkiáltott: te gonosztevő, földi életünket elveheted, de a mindenség királya feltámaszt minket az örök életre, mert az ő törvényeiért halunk meg. Utána a harmadikat kínozták meg. Amikor nyelvét követett, készségesen kinyújtotta, és a kezét is bátran odatartotta. Hősiesen mondta: az ég adta, de törvényeiért kevésbe veszem. Remélem, újra visszakapom tőle. Még a király és környezete is elámult az ifjú bátorságán, aki a kínokat ennyire semmibe vette. Miután meghalt, ugyanilyen kínzásoknak vetették alá a negyediket is. Amikor már-már halálán volt, így szólt: vigasztaló nekünk emberkéz által veszni el, ha belekapaszkodhatunk abba az Isten adta reménybe, hogy ő feltámaszt minket. Ám a te számodra nincs feltámadás az életre. Ez az Isten igéje. Szent Lecke Szent Pál apostolnak a Tesszaloniki hívekhez írt második leveléből. Testvéreim, Isten, aki szeretett minket, és kegyelmével állandó vigasztalást és jó reménységet ajándékozott nekünk, vigasztalja meg szíveteket, és szilárdítson meg benneteket minden jótetben és szóban. Végül imádkozzatok értünk, testvérek, hogy az Úr szava terjedjen, és dicsőségre jusson, mint nálatok is, és hogy megszabaduljunk az ártó és gonosz emberektől. A hit ugyanis nem mindenkié. Az Úr azonban hűséges, megerősít benneteket, és megoltalmaz a gonosztól. Bízunk az Úrban, hogy megtartjátok, amit meghagytunk nektek, és a jövőben is meg fogjátok tartani. Az Úr vezérelje szíveteket Isten szeretetére és krisztusi türelemre. Ez az Isten igéje. Abban az időben odajárultak Jézushoz néhányan a szadóceusok közül, akik azt tartják, hogy nincs feltámadás, és megkérdezték tőle: Mester, Mózes meghagyta nekünk, ha valakinek meghal a testvére,
és asszonyt hagyd maga után, gyermeket azonban nem, akkor a testvér vegye el az özvegyet, és támasszon utódott testvérének. Volt 7 testvér, az első megnősült, aztán meghalt utód nélkül. Az asszonyt elvette a második, aztán a harmadik, majd sorra mind a 7. De mind úgy halt meg, hogy nem maradt utód utána. Végül az asszony is meghalt. A feltámadáskor vajon kié lesz az asszony? Hisz mind a 7-nek felesége volt. Jézus ezt válaszolta nekik. A világ fiai nősülnek és férjhez mennek, akik pedig méltók rá, hogy eljussanak a másik világba és a halálból való feltámadásra, nem nősülnek, s nem is mennek férjhez. Hiszen már meg se halhatnak többé, mert az angyalokhoz hasonlítanak, és az Istennek a fiai, mert feltámadtak. Arról, hogy a halottak feltámadnak, már Mózes is beszélt a csipkebokorról szóló részbe, ahol az Urat Ábrahám istenének, Izsák istenének és Jákob istenének nevezi. Isten azonban nem a holtaké, hanem az élőké, hiszen mindenki érte él. Ezek az evangélium igéi. Kedves birmálkozók, Krisztusban szeretett testvéreim, olyan jó érzés egy ünnepi percben egy hívek által megtöltött templomon végig hordozni a tekintetünket. Jó látni, hogy ma, amikor hívőnek lenni talán nem olyan nagyon dicsőség, legalábbis még mindig sokan próbálják elhitetni velünk, hogy ez csak belső magánügy, akkor azt mondhatjuk, hogy sokan vagyunk. És hála Istennek, azt hiszem, tényleg sokan vagyunk, akik pontosan tudjuk, honnan is van az embernek az élete, és hogy hová kell, hogy tartson az ember élete. Sokan vagyunk, akik a talán nem is pontosan úgy, ahogy az egyház tanítja, minden nap imára kulcsolja a kezét, de azért tudja, hogy kell szóljon az Istenhez, és időről időre imádságot remeg az arca. Sokan vagyunk, akik kulturális gyökereinket, mint keresztények őrizzük és valljuk meg, és ezeket a gyökereket, mint kincset akarjuk őrizni. De ha volna valami különleges szerkezetünk, amellyel az embert átvilágítva, vagy valami más módon tudnánk szemlélni azt a hitet, amely kinek-kinek a szívében és a lelkében él, akkor azt hiszem, igencsak elcsodálkoznánk. Talán még a magunk hitén is elcsodálkoznánk. Talán nem azon, hogy milyen nagy, milyen erős az én hitem, hanem hogy gyengék vagyunk a hitben. Amikor imádkozunk, legtöbbször miért szoktunk imádkozni? Nem azért, ami egészen hétköznapi életemhez tartozik, ami a mindennapi dolgom, azért a fájdalomért, ami nehézséget okoz nap, mint nap, hogy az múljon el. Legfeljebb valakiért, akit nagyon szeretek, de Jóisten segítse és védje. Sokkal messzebbre azt hiszem nem megyünk az imádságban. És azt nézzük, hogy a sok-sok keresztény ember, akik meg vannak keresztelve és őrzik keresztény gyökereiket, kulturális hagyományokat, amely nagyon fontos. Ugye igazából mennyire figyelnek az egyház parancsára, az egyház tanítására, és hogyan élnek a szerint az élet szerint, amelyet a 10 parancs az egyház parancsai elénk. Nagyon is alkalmazkodunk a világhoz.
Nem hiába olvassuk a római levélben, ne szabjátok magatokat ehhez a világhoz. De a világnak a vonzása, húzó ereje túlságosan nagy. Hogy mit gondolunk a családról? Azt, amit az egyház tanít? Vagy azt, amit a méretetlen vagyont összeharácsolt Soros akar elgondolni, akarja, hogy mi is azt gondoljuk? Mit gondolunk az élet védelméről, az élet szentségéről, a magzati életről? Mit gondolunk erkölcsi életünk különböző kérdéseiről? Hogyan érzünk felelősséget egy keresztény ezer éves kultúrával rendelkező nép jövőjéről, keresztény gyökereiről? Hogyan próbálunk ebben a világban tanúságot tenni Krisztusról? Amikor tanúságot kell tenni, talán sokszor elfogadjuk. Hát inkább mégiscsak legyen magánügy a hit. Most én nem kezdek el ennek magyarázni. Most én nem teszem ki a szívemet. Most nem fogom magamat kitenni annak, hogy cikizzenek. Inkább hallgatok. Mint hogyha a hitünk nem volna elég erős, mint a hitünk nem volna elég dinamikus. Persze, hogy olvassuk a Szentírást is, hallottuk az evangéliumot, azt hiszem, hogy ez nem új keletű dolog. Régen is az a liberális zsidó réteg, amely az intelligenciát képviselte, amely jól ismerte az írásokat, a proféták tanítását, de mindezt hit nélkül tette, próbálták a hit szentségét, a hitben való élet valóságát nevetségessé tenni. És odáig jutottak, hogy ezt megkísérelték magával Jézussal is eljátszani. Így találták ki azt a fantasztikus történetet, az ember csodálkozik, hogy mire képes az emberi agyvelő? A hét testvérről és az egy szerencsétlen asszonyról. És aztán, amikor úgy gondolták, hogy na ezt jól kitaláltuk, hátradőlhetünk a székbe, erre úgysem lehet mit válaszolni, akkor meghallják Jézus egészen egyszerű szavait. Azért tévedtek, mert nem ismeritek az Isten hatalmát. Menjek országába, az emberek nem nősülnek, nem születnek, nem halnak meg, ott egy másféle életet élnek. Egyszerű szavak, amelyek hordozzák az igazságot, amely e világ bölcsessége szerint gondolkodók ajkát elnémította. A keresztény ember, ha mélyen magunkban nézünk, nem érzünk benne valami valóságot, sokszor úgy képzeli el, hogy az a mennyország, ahova szeretnénk eljutni, hát mindannyian szeretnénk. Ez egy olyan hely lesz, ahol nem fog fájni a fejünk, ahol nem kell izgulnunk a kötelességteljesítés próbatétele miatt, ahol békességben életünk, ahol jó dolgunk lesz, ahol mindig valami könnyed, kellemes boldogságban élhetünk. Mint hogyha a földi életből azt kapnánk meg, ami most nincsen meg, és ami itt nehézség, azt itt felejtenénk, az magunk mögött marad, és így az ember egy boldog életet él a mennyországban. Biztos, hogy boldog életet él, de ez a boldogság nem az lesz, hogy nem fáj a fejem, hogy nincsen gondom, hanem az lesz, hogy színről színre látom az Istent, és az Istenben mindent megkapok. Az Istenben mindent fölismerek. Nem az lesz, hogy folytatom a földi életemet gondtalanul, hanem egy egészen más életet élek, amely beletemetkezik Isten szent valóságába, és ebből a szent valóságából meríti minden pillanatának, egész létének örömét, indokát, örökre megmaradó valóságát. Ez a világ, amelyről Jézus beszél, és amelyet
Az okoskodó zsidók nem értettek meg, ez valóban egy más világ. Hogy milyen az élet ott, egész pontosan nem tudjuk. Nyilvánvalóan valamiket tudunk, Jézus beszélt róla, de igazából nem tudjuk elképzelni, fölfogni. Fölfoghatatlan a földi ember számára, akárhogy is okoskodik, akármilyen egyszerű módon próbálja megragadni, titok, ajándék, amelyet majd akkor kapunk meg, amelynek akkor leszünk részesei, amikor majd odaérkezünk. Amikor gondolkodunk erről a ránk váró más világról, talán többet megértünk belőle, hogyha azoknak a szenteknek az életét próbáljuk egy percre szemlélni, akikről az egyház kinyilatkoztatás alapján hittel vallja, hogy ők eljutottak ebbe a más világba. Milyen volt ezeknek az embereknek az élete? Én azt hiszem, mindegyikükről megmondhatjuk, hogy az életükben ott volt a próbatétel, a szenvedés, nem az emberi nyomorúság eszközeként szakadt rájuk, hanem amelyet a hittel keresztként tudtak fogadni. Asszisi Szent Ferenc nincstelen volt. Nem szegény, nincstelen. Azon túl sokféle testi nyavaját hordozott, és minden mellett ott volt a lelkét szorongató keserűség, fájdalom. Igazából az egyházban se fogadták el, megengedte a pápa, védelmébe vette őket, de működésüket sokan nézték kétkedve, és saját rendtársai közül is. Kevesen értették meg igazán, mit is akar az Isten Asszisi Ferencen keresztül. Nézhetjük Néri Szent Fülöpöt, akinek sokféle küzdelme volt, sokféle szegénysége volt, jól ismerjük legalább Legyetek jót, Legyetek jókat tudtok című filmből az élettörténetét, de biztos, hogy az élete mindig fény lett és ragyogott. És Szent Ferenc biztos, hogy mindig boldog volt, hiszen az életéből, a lelkén keresztül mindig a hála éneke zengett föl, mindig azt érezte, hogy dicsérnem kell az Istent, és magasztalnom kell őt, bármennyire is nyomorult az én életem. A kalkuttai Szent Terézre nézünk. Szenvedett, és bizonyára megjárta a lélek sötét éjszakájának szörnyű útjait is. Hát hogy ne járta volna meg, amikor látta, hogy akár hány ezer haldoklót megszeret fölnyalából segít, békességgel átsegít a túlvilágra, mégis több millió maradnak körülött, akikhez nem tud eljutni. De lelkéből mégis áldás fakadt. Nincstelen volt, mint ahogy nincstelenek Teréz anya nővérei közöttünk is, és mégis sokakat gazdagítanak, sokakat boldogítanak. A szemükből mindig ragyogás, tisztaság, öröm és béke árad. Valami titkot hordoznak. Vagy Szent II. János Pál pápára pillanthatunk, akit amikor megválasztottak, a világ rajongott érte. Egy viszonylag fiatal ember, daliás termettel, sportos alkattal, csodálatos hanggal, nagyszerű föllépéssel, ha úgy tetszik, újja köré csavarta a világot. Amerre járt, százezrek és milliók hallgatták, és tanítása kemény és igaz és bölcs volt. De pontosan tudta ő az ember minden szenvedését, pontosan tudta az ember minden nyomorúságát, tudta, mit jelent embernek lenni. Aztán megtapasztalta maga is. A merénylő golyója nem oltotta ki az életét, de fogyott nem is lassan az ereje, egyre inkább megtört, megrogyott ember lett, amíg már járása bizonytalan lett,
Már abban is segítségre szorult, hogy néhány lépést megtegyen, majd eljutottunk oda, hogy már szólni sem tudott, csak szemével intett és pillantott, eltorzult lényével mégis szeretetet tudott közvetíteni. És az, aki emberi megjelenésének nagyszerűségével meghódította a világot, most összetörtségében még inkább magához láncolta ezt a világot. Fiatalokat és öregeket, egészségeseket és betegeket, mindenkit. Miért? Mert nem magával volt elfoglalva, hanem egy másik világnak a tanúja volt közöttünk. Ki lehet ennek a másik világnak a tanúja ma? Minden szentek ünnepén, ami most már parancsolt ünnep, és szentmisét mindenkinek kötelező részt venni, ezen az ünnepen hallottuk a 8 boldogság evangéliumát. Arról van ott szó, hogy nem az a boldogság útja, hogy sikereket érek el, hogy mások fölé kerekedek, hogy nagyobb gazdagság fölött rendelkezek, hogy érdekeimet jobban tudom érvényesíteni. Nem az a boldogság, hogy vissza tudok verni minden támadást, amivel esetleg megrágalmaznak, hogy engem nem tudnak elkapni, és én mindig szabad maradok, hanem valami egészen más. Az, amit a szentek megmutatnak, hogy boldogok a szegények, boldogok az ínséget szenvedők, a betegek, a bebörtönzöttek. Mindenki, aki Krisztusért szenvedést vállal és szenvedést hordoz. A lélek megsegít bennünket, hogy ezt megértsük. De nem elég megérteni ezt. Eszerint élni kell napról napra. És ez minden keresztény küldetése. Ez minden keresztény feladata ma, 21. században, itt Európában és a világ bármely részén. Kiállni azok mellett, a keresztények mellett, akiknek élete napról napra veszélyben forog. Nem egynek és nem tíznek és nem ezernek, hanem sok-sok milliónak. Kiállni azok mellett, akik az erkölcs nevében nem hajlandók erkölcstelenségnek asszisztálni még pénzért sem, hogy például olyan esküvői tortákat készítenek, amelyek nem a keresztény felfogás szerinti együttélést próbálnak örömtelivé tenni. Kiállni azok mellett, akiket gúnyolnak, kiállni ezer éves keresztény hagyomány mellett, kiállni a keresztény egyház, a katolikus egyház tanítása mellett, hát ilyen keresztény kell ma. Nem könnyű. Magától erre senki sem képes, magától erre senki sem vállalkozhat. De az Isten szent lelke újjáformál bennünket, új ember létez. Hogy Péter, aki esküvel tagadta, hogy semmi közöm Krisztushoz, azt se tudom, kiről beszélsz, a Szent Lélek által tanúságot tesz róla, és vállalja a kereszthalált Krisztus mellett, csak egyetlen feltétele van, hogy nem méltó arra, hogy úgy feszítsék keresztre, mint mesterét, hanem akkor már tegyék ezt meg vele fejjel lefelé. Saul, aki üldözte a keresztényeket, és ki tudja, mennyi könny, vér, fájdalom tapadt a lelkéhez, találkozik az Isten szent lelkével, és ettől kezdve örömnek tekint mindent, ami rászakad ebben a világban, mert Krisztusról akar tanúságot tenni, mert neki halál nyereség, és Krisztus az élet. És ha nézzük a többi szentet, mindegyiket így látjuk. Kedves bírmálkozók, erre az életre vállalkoztok, és hogy ehhez legyen erőtök, ehhez kapjátok Isten szent lelkét.
hallgassatok erre a lélekre, mint bennetek megszólaló isteni hangra, legyetek készek arra, hogy a hangnak engedelmeskedve éljetek. S ha ezt nem sikerül megtennetek, ha gyengeség erősebb bennetek, mint az, amit Isten lelkébe kapaszkodva, mire képesek lennétek, akkor tudjátok, hogy lehet újra kezdeni. Van Szent Jónás, és van Szent Áldozás, és az Isten kegyelme által újjászületünk. Ha tanúságot teszünk, akkor haladunk a másik világ, a más világ felé, az örök élet boldogsága felé. Ha tanúságot teszünk, akkor járunk az úton Krisztus nyomába, és akkor léphetünk be azon a kapun, amelyet Krisztus nyit meg a számunkra, hogy az Atya országába csak nekem elkészített helyet elfoglalhasson. Adja az Úr, hogy így a lélek erejében, a lélek lelkesültségével legyünk keresztények, most bérmálkozók is, mindnyájan, akik ki tudja, mikor bérmálkoztunk, hogy megújuljunk gondolkodásmódunkban és életfelfogásunkban, és legyünk igazán nem csak névleg, hanem valóban is keresztényi, Krisztust követő emberré. Mielőtt megkapnátok a Szent Lelket, újítsátok meg a keresztségi fogadást. Amikor megkereszteltek titeket, még kicsik voltatok, és helyettetek a szüleitek és keresztszüleitek vallották meg a krisztusi hitet. Most öntudatosan ti magatok tegyetek hitvallást, és felejetek együtt mindnyájan arra, amit az egyház nevében kérdezek tőletek. Ellene mondtatok ki a gonosznak, minden cselekedetének és csábításának. Hisztek-e Istenben a mindenható atyában, mennynek és földnek teremtőjében? Hisztek-e Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, ami Urunkban, ki Szűz Máriától született, kínhalált szenvedett, akit eltemettek, de feltámadt a halálból, és ül az Atyának jobbján? Hisztek-e a Szentlélekben, Urunkban és éltetőnkben, akiben a mai napon a bérmálás által különleges módon részesültök úgy, mint pünköstkor az apostolok részesültek? Hisztek-e a katolikus anyaszent egyházban, a szentek közösségében, a bűnök bocsánatában, a testnek föltámadásában és az örök életben? Ez a mi hitünk, ez az anyaszent egyház hite is, amelyet boldogan vallunk Jézus Krisztusban, a mi Urunkban. Amen. Most imádkozzunk, kedves testvéreim, Istenhez, a mindenható Atyához, hogy árassza el jóságosan Szent Lelkével fogadod gyermekeit, akik újjászülettek már az örök életre a keresztség vizéből. A Szent Lélek erősítse meg őket bőkezű ajándékai által, Szent olajával pedig alakítsa őket hasonlóvá Krisztushoz, az Isten fiához. Most mindnyájan fölállva, csöndben magunkban imádkozva, kérjük Isten Szent Lelkének kiáradását. Isten, Urunknak, Jézus Krisztusnak Atya, te szolgáidnak vízből és szent lélekből új életet adtál, és megszabadítottad őket a bűntől. Urunk, küldd le rájuk a vigasztaló szent lelket, és add meg nekik a bölcsesség és az értelem lelkét, a jó tanács és az erősség lelkét, az isteni tudomány és a jámborság lelkét. És töltsd el őket az Isten félelem lelkével, Krisztus, ami Urunk által. Amen.
most kérem, hogy az egyéni kézrátételre és a krizmával való megkenésre a bérmálkozók bérmaszüleikkel együtt. Könyörögjünk az Úrhoz a megbérmáltakért, hogy hitünkből táplálkozva és a szeretetben megerősödve életükkel tanúskodjanak Krisztus Urunkról. Kérünk téged, hallgass meg minket! Könyörögjünk a szülőkért és a bérmaszülőkért, hogy szavukkal és példájukkal ezután is szüntelenül buzdítsák a megbérmáltakat Krisztus követésére. Kérünk téged, hallgass meg minket! Könyörögjünk Ferenc pápákért és Antal püspökért, valamint az összes püspökért, hogy a Szentlélek áldadása által tegyék tökéletessé Isten népét Krisztusunk eljöveteléig. Kérünk téged, hallgass meg minket! Könyörögjünk Isten szent egyházáért, hogy a Szentlélek ereje által terjedjen és növekedjék a hit és a szeretet egységében. Kérünk téged, hallgass meg minket!
Könyörögjünk az egész világért, hogy az emberek testvérnek tekintsék egymást, fai és nemzeti különbségtétel nélkül, és őszinte szívvel keressék Isten országát, ahol a Szentlélek békét és örömöt ad a szívekbe. Téged, hallgass meg minket! Istenünk, Te megadtad apostolaidnak a szent lelket, és általuk, valamint utódaik által tovább akarod adni híveidnek. Hallgass meg kegyesen imádságunkat, és szent lelked erejével alakítsd át híveid szívét úgy, amint az apostolokét átalakítottad az első pünkösd napján, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Kérünk, Istenünk, tekints megengesztelődve erre az áldozatra, hogy szívünk odaadásával elérjük, amit fiat halálára emlékezve ünneplünk, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk neked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. Mert Te alkottál mindent, amiből a világ épül, az idők járásának Te szabtál törvényt. A Te képmásodra formáltad az embert, sőt hatalmába adtad mindazt, amit a világban ámulva látunk, hogy helyettesedként uralkodjék minden műveden, és nagy tetteidért szüntelenül magasztaljon Téged, Krisztus a mi Urunk által. Ezért mi is dicsőítünk az összes angyalokkal együtt. Vidám lélekkel éneklünk és hálástívvel zengjük. Szent vagy Istenünk, minden szentség forrás. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra, a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen.
ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Ezért fiat halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve, fölajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szívben a Szent Egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Antal püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, s üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszönjük.
Köszöntsétek egymást békejelével. Legyen békesség köztünk mindenkor.